Sziasztok, Kulcsár István Robert vagyok a Soprendertől, és a mai napon, ahogy a címből is talán láthattátok, arról szeretnék beszélni, hogy milyen árazási stratégiák is vannak ugye itt a Black Friday-jel kapcsolatban, hiszen közeledik a tél, hogy egy klasszikust idézek, és ezzel összefüggésben ugye közeleg a Black Friday is. És a Black Friday vonatkozásában ugye azt szokták mondani, hogy két lehetőség van. Van, aki szereti, van, aki nem szereti, de hogy fel kell ülni erre a vonatra, az egészen biztos. Egyszerűen azért, mert ez egy olyan triggerévé vált a mai modern fogyasztónak már Magyarországon is, hogy egyszerűen 10-20-30% kedvezményért tulajdonképpen tényleg bármit megteszünk fogyasztóként, és elkezdünk szemlesütve, mint a szemellenzős bányoló, elkezdünk vásárolni, hiszen ezt támasztja velünk szemben ugye a fogyasztói társadalom igényként, hogy igenis fogyasszunk és vásároljunk, hiszen jön a karácsony, Hanuka, kinek identitása, vallása szerint, és erre bizony vásárolni kell. Ez azt gondolom, hogy egészen ilyen 2018-19 magasságáig gyakorlatilag töretlenül haladt előre, töretlenül nőtt a népszerűsége Magyarországon a Black Friday-nek, és amikor egy Black Friday kampányt szeretne valaki csinálni, akkor azt szokták mondani, hogy ugye, ugyanúgy, mint a nyári forma, amire azt szokták mondani, hogy télen készül, na a téli Black Friday, vagy őszi Black Friday ajánlatok, azok pedig tipikusan nyáron, nyár végén szoktak elkészülni, már azzal, hogy az ember megfogja, felveszi a kapcsolatot a beszállítókkal, elkezdi kinézni, mik lesznek a Black Friday ajánlatának azok a frontend húzó termékei, amikkel majd bevonza a látogatókat, milyen hatalmas akcióval értékesíthető backend termékei lesznek, amiken neki is ugye jó nagy árése van, tehát ebből jó sokat le tud akciózni, így kiírhatja, anélkül, hogy a fogyasztóvédelem megdolgálna minket, ki tudjuk írni az oldalunkra, hogy akár 70% meg akár 80% kedvezménnyel, és a többi, és a többi, és a többi. A Black Friday kampányhoz ugye további előfeltétel, hogy az ember szépen fogja, ugye ezeket az unalomig ismételtük, van erről egyébként a blogunkon is bejegyzés, azt is el tudjátok olvasni, van egy ilyen felkészítőkönyv, hogy hogyan kell felkészülni, mik a lépései egy jó Black Friday kampánynak, ugye érdemes kidolgozni az ajánlatokat, ehhez megcsinálni a kreatívokat, felkészíteni a cégünket a skálázódásra, tehát hogy nagyon sok rendelést kell majd ebben az időszakban kiszolgálni. Érdemes készülni ugye olyan felkészítő kampánnyal, ahol először csak a feliratkozókat gyűjtitek már magára a Black Friday akcióra, hiszen itt sokkal könnyebben tudtok majd a későbbiekben konvertálni. Érdemes ugye adott esetben akár ugye ezeket az ársávokat egy kicsit valahogy a fogyasztókkal így megusztágatni, hogy vajon ez elég jók-e, elég ütősek lesznek-e vajon ezek az akciók, vagy sem. Nyilván, hogyha ismertek a piacotokat, és van boltotok, van beváruházatok, csináltatok korábban akciókat, akkor ezt mindent meg lehet csinálni. Újdonságként bejött az is, de majd mindjárt a vendégem fog erről szerintem egy kicsit beszélni is, hogy ugye itt a 30 napos akciózás miatt nagyon-nagyon fontossá vált az, hogy az elmúlt azokat a termékeket, amiket most megakcióztak a Black Friday-ben, azokat az elmúlt 30 napban ennél nagyobb kedvezménnyel ne áruljátok, hiszen onnantól kezdve ugye erodáljátok a saját Black Friday kampányatoknak a hatását, és ugye érdemes még hétfőre is készülni, hiszen lesznek bizony olyanok, akik lemaradnak adott esetben a Black Friday ajánlataitokról, úgyhogy hétfőre még valamilyen kisebb, de még mindig ütős ajánlatokkal érdemes visszamenni, és érdemes újra próbálkozni a látogatónál. Az, hogy melyik napon csináljátok, tehát a hagyományos, vagy ugye itt nagyon sok mintát látunk, van, aki előrébb hozza, hogy kikerüljön ugye a nagy zajból, van, aki pont belemegy ebbe, hiszen arra készül, hogy ilyenkor a fogyasztók ugye sokkal inkább elhiszik azt, hogy most éppen Black Friday van. Ez már abszolút rátok van bízva, ez stratégia, illetve döntés kérdése, de ami a lényeg, hogy nagyjából egy Black Friday kampányt így érdemes felépíteni, vagy legalábbis azt mondom, hogy így volt érdemes felépíteni 2019-2020 magasságáig. Utána ugye a Covid csavart egyet ezen a dolgon, és eltolta egészen ugye az online vásárlás irányába, tehát aki online területen mozgott korábban is, azok soha nem látott hatékonyságról és forgalom növekedésről számoltak be zömében, kivéve ugye, hogyha az ember bőröndöt meg strandfelszerelést árult, mert valójában őszintén ott egy kicsit nem volt annyira érvényes, ugye itt a bezártság ideje alatt a Covid általi növekedési hatás, viszont mindenhol máshol nagyot szakítottak a webáruházak. Aztán most megint csavarunk egyet a történeten, hiszen már több live-ban is elmondtam, több adásban, több ilyen beszélgetésben is kifejtettem, hogy bizony válság van, ennek számtalan oka van,
De ami talán ránk nézve az egyik legfontosabb, az ugye a nagyon-nagyon magas infláció, illetve a nagyon magas, vagy hát először is a nagyon magas energiaárak, és ugye amikor az energiaárak magasak, az bizony minden termékre, amihez energia kell, leegyszerűsítem minden termékre, igazából rányomja a bélyegét, illetve emellett Magyarország különböző okokból kifolyólag most egy elég jelentős inflációs spirálba került az elmúlt időszakban, és noha kezdünk belőle, tehát valamelyest erősödött, amikor most ezt a beszélgetést csináljuk, valamelyest erősödött a forint, de azért azt látjuk, hogy pont akkor, amikor nektek le kellett kötni a külföldi beszállítókkal a rendeléseket, és adott esetben ki kellett fizetni, akkor bizony elég magasan volt mind a dollár, mind az euró árfolyam. És egy ilyen közegben adja magát a kérdés, hogy hogyan tudok én ebből elkereskedőként egyáltalán jól kijönni. Ki lehet ebből egyáltalán jól jönni? Magyarul, hogy válság idején hogyan tudunk hatékonyan egy igazán jó, ütős Black Friday ajánlatot kidolgozni, és egy Black Friday kampányt lemenedzselni. És ebben lesz segítőm a mai beszélgetőtársam, Donát Fruzsina, aki a PriceKit alkalmazástól érkezett, és azt gondolom, hogy ha árazásról kell beszélni, akkor nála avatottabb szakemberrel talán nem nagyon tudnánk a mai napon beszélgetni, úgyhogy Fruzsi, egy kicsit arra kérlek, hogy aki esetleg még nem látta, mert ugye mi korábban már beszélgettünk, aki esetleg ezeket még nem látta, az a kedvéért mutatkozz be egy kicsit, ki vagy te, és főleg kik vagytok ti, mint PriceKit, mivel foglalkoztok, és utána rátérhetünk az igazi kőkemény témára. Köszi szépen, Robi, a elég átfogó és nagyon pontos felvezetést így a témakörben. Szeretettel köszöntök mindenkit, és mindenkinek előre is nagyon jó főszezont kívánok. Én Donát Fruzsina vagyok, ahogy Robi is említette, és mi egy startup vagyunk, aki gyakorlatilag e-commerce piacra fejlesztett automatizmusok készítésével foglalkozik, annak értékesítésével foglalkozik. Nagyon röviden az a célunk, hogy minél hatékonyabban tudjatok működni, főleg az operatív feladatokban szeretnénk segíteni a megoldásainkkal. Ami az egyik, ami a legnépszerűbb a megoldásunk, ugye ez egy árazási automatizmus, ennek a neve PriceKit. Gyakorlatilag a piacon lévő termékek, versenytársaitoknál lévő termékek árainak és készleteinek a monitorozását tudjuk tömeges szinten és automatizáltan csinálni, emellett, ami még nagyon hasznos szolgáltatás, hogy árazási javaslatot is tudunk készíteni. Ennyi volt a reklám helye, a többi dolog a kapcsolatban én szívesen fogadom a kérdéseiteket, és most pedig igyekszem rácsatlakozni Robinak a nagyon, nagyon átfogó felvezetésére, így a Black Friday, vagy egyáltalán a főszezon kapcsán, mert lehet, hogy érdemes ebben a perspektívában szemlélni a dolgokat. Gondolkoztam, hogy mi az, ami honnan lehetne érdemes megfogni ezt az egész témakört most ebben a, hát mondhatom, fura évben. Talán ez a leggyakrabban használt jellemző, mert ugye sok hatás-ellenhatás közepette vagyunk, és mindaz igaz, amit mondtál a gazdaság kapcsán, ami egyébként terhes lehet számunkra is. Tehát ugye belegondolunk abba, hogy a pandémia mekkorát lökött a piacon, akkor az is egyfajta nehézség volt ezt a megnövekedett keresletet kiszolgálni bárhogyan is, mind a kínálat, mind az árazás, hogyan is árazzak, hogyan szállítsam ki, van elég szállító partnerem, stb. Kérdéskörben. Most ez a furcsa várakozás megint igazából gondolkodásra készteti az embert, már csak, hogyha most kereskedők fejével gondolkod, de már csak azért is, mert ugye a vásárlói szokások is változhatnak itt a háttérbe. Tehát azért nem kell atomfizikusnak lenni, hogy azt feltételezzük, hogy nagy valószínűséggel idén főidőszakban is, főszezonban, ami alatt most elsősorban az utolsó negyedévet értem, lesz vásárlói igény, tehát azért arra lehet számítani, hogy ide csoportosítják az emberek a meglévő vásárlási igényüket, tehát szerintem ebbe változás, ebbe a szándékban nem lesz, de talán abban várható, hogy hogyan fognak idén nézelődni, hogy vásárolni.
Az eddigi tapasztalataim alapján azért azt nem mondom, hogy ultra tudatosak lettek a vásárlók, de valószínűleg én azt feltételezem, hogy korábban, amíg jellemző lehetett impulzus vásárlás, ez szerintem most azért valószínűleg kevesebb lesz. Tehát miután az emberek azért valamennyire tudatosan próbálnak odafigyelni arra, hogy tényleg azt vegyék meg, amire szükségük van, na, gyakran hallottam, az nem reprezentatív minta, hogy úgy készülnek a Black Friday vásárlásra, hogy van kvázi egy bevásárló lista, hogy mit szeretnének tuti megvenni, mert ugye azt látni kell, hogy a Black Friday önmagában egy közművé vált, ugye az USA piacnak köszönhetően, már tényleg évek óta, és azért itt nem csak a kifejezetten Black Friday-ra koncentrálódik az, ami idén egyébként november 25-ére várható, mindig hálaadás után, amerikai hálaadás után egy nappal van. Tehát nem csak a Black Friday-ra koncentrált vásárlásokat tudjuk itt úgymond kiszolgálni kereskedőként, hanem akár az egész ünnepi szezonra vonatkozó vásárlási szándékot. Tehát valószínűleg, amit te is említettél, tehát én a vásárlókból indulnék ki, és aztán mennék rá igazából az egyéb kereskedői stratégiák felé, mert úgyis a vásárlók határozzák meg azt, hogy hogyan kell erre reagálnunk, hogy én szerintem a korábbiakra jellemző volt az, hogy az emberek már akár most elkezdenek nézelődni, hogy mik, tudják, hogy kb. Mik az eredeti árak, tehát mihez képest látnak majd később árkedvezményeket, és eleve kezdik keresgélni azt is, hogyha valaki olyan figyelmes és ügyes és készül erre a dologra, mint hogy szintén te is utaltál rá, hogy érdemes készülni kereskedőként, már becsalogató, vonzó ajánlatokat, a szegmentált ajánlatokat, vagy legalábbis figyelemfelhívást elkezdeni kommunikálni, tehát a vásárlók már figyelnek ezekre a korai jelekre, vagy kommunikációra, hogy ki az, aki egyébként már foglalkozik, már kínál valamit, már lehet látni bármit, hogy egyáltalán ki az, aki készül, vagy nem készül erre a fő időszakra. Tehát, ha jól értem, akkor azt mondod, hogy ami most egy fontos különbség kell, vagy érdemes, hogy tegyünk a korábbi Black Friday ajánlatainkhoz képest, az, hogy már magát az előkészítő kampányt érdemes korábban elkezdeni, hiszen ugye a fogyasztóknak, mivel kevesebb a pénzük, jó eséllyel, tehát hogy azért magasabb energiaszámlák ezért a megtakarításaikat, amiket karácsonyra elköltenek, azt alapvetően tudatosabban igyekeznek majd elkölteni, hiszen ugye nincs most egy olyan jól működő konjunktúra, mint ezelőtt mondjuk 3 évvel, amikor a lakosságnál viszonylag magas megtakarítás arány és nagyon sok pénz volt, ezért sokkal tudatosabban fognak fogyasztani a fogyasztók, ergo nekünk is érdemes sokkal tudatosabban már előre felkészíteni őket arra, hogy igenis jó Black Friday ajánlataink lesznek. Érdemes adott esetben szerinted megcsillantani egy-egy ilyen ajánlatot már az előkészítő kampányok során? Igen, ugye az egyik legnagyobb hazai kereskedelmi szereplőnél lehetett ezt nagyon egyértelműen látni már évekkel ezelőtt, hogy úgynevezett korai kedvezmény villantások, vagy azoknak az esélye, korai hozzáférések üzenetben való elküldése, Black Friday időszak előtti ajánlatok, csak neked, csak most kuponkedvezmények, vagy gondoljunk itt, tehát az a font, szerintem ezeket érdemes alkalmazni, érdemes kifejezetten figyelni, hogyha tudjuk, számon tartjuk a VIP vásárlóinkat, nekik mondjuk VIP kedvezményeket küldeni, de akár gondolhatunk az új vásárlókra is, hiszen minden egyes ilyen fűszezoni alkalommal nagyon nagy esély van arra, hogy új vásárlók, új érdeklődők is jönnek hozzánk, tehát egy nagy számú érdeklődési bázis érkezhet. Akiből később majd törzsvásárló válhat. Így van, tehát ha itt ügyesen csináljuk ezt a koncentrált időszakot, az ügyesenre majd később szerintem érdemes kitérni, hogy mit jelent ez, vagy mit jelenthet ez, akkor lehetőségünk van arra, hogy gyakorlatilag bevonjuk őket a úgynevezett opt-in adatbázisba, megtartsuk őket, és utána tudjunk nekik folyamatosan kommunikálni, és kvázi lesz egy megszerzett bázisunk. Tehát itt mondjuk így nagyon sok áll vagy bukik egy ilyen főszezonon, és az árazás tekintetében is
szeretném most leszögezni, hogy egyáltalán nem javaslom azt, hogy esztelenül promóciózzunk, esztelenül diszkontáljunk. Ezt csak azért mondom, mert egyrészt van egy amúgy is létező kiemelt vásárlói szándék itt. Tehát, hogy így nyilván megnézik az emberek a jó díleket, de nem csak azt. Tehát van egy elköltendő pénzmennyiségük, és én inkább azt javaslom a kereskedőknek, hogy egyszerűen csinálják meg a matekot a Black Friday előtt, még van időre, amíg eddig nem készítették el, tehát számolják ki, hogy egyébként nekik pontosan mely termékeket, mely kategóriát, milyen szinten érdemes promóciózni, hogy azért a végén ne feltétlenül veszteséggel zárják ezt a dolgot. Tehát nagyon sok jó megoldás lehet erre, a úgynevezett kicsit áthidaló, kedvezményes megoldása, például az egyik klasszikus a bundle termékek, vagy az összepakolt termékek, ahol ugye két terméknek adunk egy kedvezményes árat. Itt kereskedő oldalon rögtön az a haszon van, hogy nem kell mind a két terméket beakciózni, hanem a kettőre együtt lehet adni, vagy az egyet fizet, kettőt kap, vagy az egyet fizet a másik 50%-ért. Tehát vannak ilyen, mondjuk nehezebben összehasonlítható kedvezményadási lehetőségek. Ezzel egyébként felismertettél bennem egy nagyon érdekes kérdést, mert nem most, hanem már az elején, amikor mondtad, hogy ugye azért várható, hogy lesz némi visszaesés. Szerinted kereskedői oldalon mi jelenti a nagyobb problémát? Az, hogy alacsonyabb lesz a konverzió adott esetben, és kevesebben fognak vásárolni. Lelövöm a poént egyébként, mert nem mondom azt is, hogy miért kérdeztem, mert szerintem nem ez fogja. Itt a Black Friday alkalmával meg fogjuk venni ugyanúgy az ajándékot az unokának, a gyereknek, a keresztszülőnek, a nagymamának, a izének az. Tehát, hogy ott van a vásárlói listánk, amit te is mondtál, ott van rajta minden, hogy mi az, amit meg kell venni. Szerintem most a Black Friday kapcsán, ami sokkal nagyobb problémát jelent, és mivel erre hoztál példákat, ezért azt gondolom, hogy te is egyetértesz ezzel, de szeretném, hogyha erről beszélgetnénk egy kicsit, az a tranzakciós értéknek a visszaesése. Vagyis az, hogy még mondjuk 2 évvel ezelőtt a gyereknek azt mondtam volna, hogy kap egy új MacBook Pro-t, mondjuk, most mondok egy példát, mert nagyon jó kis fiú volt, és kiváló fél évet hozott az egyetemről, addig most azt mondom, hogy ugyanezért a teljesítményért, meg ugyanígy karácsonyra kap tőlem egy új iPhone-t, ami persze nagyon jó dollárárfolyam miatt így is baromi magas áron kerül értékesítésre, de még mindig sokkal olcsóbb, mint egy MacBook. Tehát, hogy erre viszont ugye azok a stratégiák működnek igazából, amiket te is említettél, ezek a tranzakciós értéknevelő megoldások, hogy egyet fizet, kettőt kap, mondjuk az annyira nem növelőtlen, de egyet fizet a másik 50% kedvezménnyel, kettőt fizet, hármat kap, bundle csomagajánlatok, kosár upsell, stb. Tehát, hogy erről neked egyébként mi a véleményed? Én azt gondolom, hogy ezeket sokkal erőteljesebben és tudatosan érdemes mindenkinek használni. A jó hírem az, hogy ma már egy csomó ilyen szolgáltatás elérhető a magyar piacon is, amik ebben tudnak segíteni, hogy tényleg, ha már elérjük azt ugye a vásárlói flow-ba, vagy így folyamatba, hogy a kedves érdeklődők a kosárba vannak, és oda pakolják bele a termékeket, akkor ugyan ott vannak a legközelebb ahhoz a konverzióhoz, amit tényleg minden kereskedő remegve vár, hogy ugye megtörténjen a vásárlás. Tehát ott tökéletesen tudjuk, hogy egy egységén ráfordított pénzzel, idővel a leghatékonyabban tudjuk ösztönözni azt, hogy történjen is meg az a dolog, vagy történjen meg egy upsell. Tehát, hogyha oda megfelelő automatizmusokkal, vagy megoldásokkal tudunk esetleg egy kiegészítő terméket bedobni, hogy akkor még ezt érdemes belepakolni. Nyilván itt ezt át kell gondolni, logikus legyen, tehát ne ilyen lárpurlár, hanem tényleg logikus árukapcsolások, vagy a berakott helyett egy kicsivel drágább verziót ajánlani, vagy akár... Vagy készülékbiztosítást, vagy összeszerelést, hogy ne neked kelljen, a gyereknek megrendelted a biciklit, ne neked kelljen összeszerelni, hanem összeszereljük mi. Pontosan. Összeszereljük a bútorodat, tehát hogy van egy csomó olyan értéknövelt szolgáltatás, amit itt érdemes akkor hozzátenni. Igen, és ezek mindenképpen azt mondom, hogy ezt még most gondolják. Tehát érdemes az egész Black Friday-t megtervezni, bevétel,
kedvezmények, kiszállítás, készlet, minden átfogó szempontból, hogy ne érjenek ott meglepetések, és a kommunikáció is, amiről már elég sokat beszéltünk, és ugyanezt a részét is, hogy nézzük végig az oldalunkat, azon kívül, hogy utolsó pillanatos SEO kontroll nem árt a termékoldalakon, mert ott is nagyon sok múlik, de ezt is, hogy például milyen potenciális kiegészítő párok lehetnek. Tehát nyilván egy cipő zokni, vagy egy, nem tudom, headset, meg valami egyéb kiegészítő kütyű. Tehát hogy ezeket a párokat találjuk ki, gondoljuk át, és rakjuk össze a rendszerbe, hogy ezeket állítsuk csatasorba. Ha felkészülünk előre egyfajta checklist alapján, akkor valószínűleg nem maradnak ki fontos lépések. És akkor ez lehet az egyik fontos stratégia így válság idején, hogy igyekezzünk ne, ugye úgy nagyon nehéz árelőnybe kerülni, főleg a nagyokhoz képest, hogy mi jó esélye sokkal rosszabb feltételek mellett veszük meg ugyanazokat a termékeket, hiszen kevesebbet veszünk belőle, adott esetben nem is közvetlenül a gyártótól, hanem egy magyarországi disztribútortól vásároljuk, aki szintén rárakja ugye a saját árrését arra az adott termékre. Tehát jó eséllyel önmagában egy terméket, azt rosszabb áron tudunk kínálni, mint mondjuk egy nagy multi, aki ilyenkor tényleg lenyomja a lehetőségeihez mérten a békafeneke alá az árat. Tehát nekünk, ami, ha jól veszem ki a szavaidat, ami ilyen fontos lehetőségként kínálkozik, az alapvetően az, hogy kevésbé legyenek összehasonlíthatóak az ajánlataink azáltal, hogy valami extrát, valami mást kínálunk, akár egy bundle-t, akár egy összeszerelést, akár egy kiegészítő, valamilyen ajándékot hozzá, vagy bármi ilyesmit. Ez akkor lehet egy jól működő stratégia, ha jól veszem ki a szavaidból. Mik lehetnek még? Igen, emellett érdemes, hogy említettem, átgondolni a raktárkészletet, tehát azt eldönteni, hogy miből mennyit raktározunk be az egész ünnepség, vásárlói ünnepség előtt. Itt fontos azt is látni, hogy az emberek azért is szeretnek Black Friday-kor vásárolni, mert ott azért nagy valószínűség szerint, még a karácsonyi ajándékot is vesznek, az meg fog érkezni időben, és kisebb a pszichés nyomás arra, hogyha kifejezetten karácsonyat vásárolnak, hogy megérkezik, vagy nem érkezik meg. Szerintem mindenképpen érdemes foglalkozni azzal, hogy itt azért ebben az időszakban elég gyakran, a szokásosnál is gyakrabban történhetnek árazások, árváltozások a piacon, vagy akár készletváltozások is, amit érdemes szemmel tartani a versenytársaknál, mert szeretném felhívni arra is a figyelmet, hogy nem csak árcsökkentést tudunk itt eszközölni, bármilyen furcsán is tűnjön, hanem akár áremelést is, tehát el tudok képzelni egy olyan szituációt, hogy mondjuk egy kulcs termékből elfogy a versenytársaknál a piacon a készlet, és nálunk meg még van, akkor ott bizony sokkal nagyobb terünk van akár árat emelni azon a terméken, hiszen nem lesz más, akinél ez elérhető lesz. Tehát, hogy... És igen. Ja, erre akartam csak rácsatlakozni, most egy kicsit el is ment a hangod, de erre akartam rácsatlakozni, hogy ősszel láttam, egy zöldséges elé volt kirakva egy olyan megállító tábla, hogy akció mindenre, vásárolj ma, holnap drágább lesz. Tehát, hogy akár ez is egy jól működő alternatíva lehet, hogy olyan módon idézőben akciózunk, hogy azt mondjuk, hogy áremelés előtti kampány, mondjuk egy Black Friday előtt ez talán kevésbé jó kommunikáció, így ahogy most belegondolok, viszont ami kifejezetten jó lehet, és ami fontos lehet, az, amit említettél ugye itt a raktárkészlet vonatkozásában. Ezt talán az elmúlt pár évben sikerült megtanulni a hazai fogyasztói társadalomnak, ugye itt a Covid miatt széttöredezett ellátási láncok következményeként simán előfordulhatott olyan, hogy valamit meg lehetett elméletileg venni, nevezzük mondjuk PlayStation 5-nek, csak a vicc kedvéért nevezzük PlayStation 5-nek, elméletileg meg lehetett venni, a gyakorlatban meg, hogyha az ember bárhova odament, és azt mondta egy közel egy éves termékre, hogy jó napot kívánok, PlayStation 5, azt mondta az eladó, esélytelen, múlt hónapban láttam belőle egyet. Tehát, hogyha kereskedőként azt tudjátok mondani, hogy nálatok van valami olyan dolog, és legyen ez akár longtail termék,
hogyha ti valaminek a specialistái vagytok, ha valamilyen longtail termékből tudtok egy jelentősebb készletet tartani, amiből mondjuk a nagyoknál, egy médiamáknál, egy alzánál sincsen készlet, mert nekik annyira marginális a saját termékkörükhöz képest, hogy nem érdemes belőle készletet tartani, de nálatok van, mert ti annak az adott dolognak vagytok a specialistái, például gamer cuccok, vagy bármi ilyesmi. Az alzánál lesz 2 darab gémeregér, abban az adott típusban álltak, lesz belőle 20. És ezzel simán lehet szerintem egyébként egy nagyon-nagyon jó Black Friday-t csinálni. Egész egyszerűen, tehát még csak az se kell hozzá, hogy nagyon nagy árcsökkentés legyen, egész egyszerűen azzal tudtok itt ugye verseny előnybe kerülni, hogy nálatok van, másoknál pedig nincsen. Bizony, ez egy nagy stratégiai előny lehet egy ilyen hemzsegő időszakban, hogy van valami. Tehát, hogy igen, szerintem ezzel is érdemes elgondolkozni, hogy kinek mire érdemes ráállni. Úgyhogy még egy pár gondolat esetleg, amire azért, tehát egy összességében érdemes a folyamatokat, amit lehet, amit érdemes, egy csomó folyamatot most lehet. Elmentem? Szakadozok? Igen, most egy kicsit, de lehet, hogy nálam volt a hiba. Igen, most hallok, most már minden most rendben jó? Van, úgyhogy folytatjuk. Igen. Jó. Oké. Okay. Fél mondatot mondtam csak, de láttam, hogy nem annyira stimmel a dolog, hogy na, erről jut eszembe, amire még érdemes szintén figyelni, ugye a termékoldal letöltési sebességek, tehát ez is nagyon jut eszembe, ez is nagyon fontos lehet a konverzióban, vagy a vásárlás sikerességében. Tehát egyrészt itt kiemelt, tehát mindenképpen javaslok egy főszintű átnézését a termékoldalaknak, SEO szempontból, tuti jók legyenek a termékleírások, tuti minőségi képek legyenek, jól el lehessen igazodni a gyakorlatilag az oldalon, elnézést, és azon kívül, hogy ilyenkor azért főleg nagyobb oldalaknál, de akár közepesebb szereplőknél is egy megnövekedett látogatói forgalmat kell tudjunk kiszolgálni, és nagyon nem kellemes, hogyha az oldal nem töltődik be. És még egy apró csillagos megjegyzés, hogy nagyon-nagyon jelentősen megnőtt, főleg így a Covid óta, a Black Friday keresésekben a mobilon való keresések aránya, amivel kapcsolatban arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy mindenki ezt is nézze meg, hogy mobilon milyen pontosan és jól érhető el az oldala, hogy ezért ez se legyen fennakadás majd a vásárlói döntéshozatalban. Oké, azt gondolom egyébként, hogy a skálázódás az egy, ha máson nem is, de ugye még annó, az az ominózus, az Extreme Digitalnak volt ugye az első, amikor meghonosították a Black Friday kampányt Magyarországon, és ugye akkor hatalmas médiaköltések mellett ugye egyszerűen nem bírta el az oldaluk, ez már jó pár éve volt szerintem, talán 10 éve is, vagy 9 éve, 2013 környékén, ha jól emlékszem, ugye nem bírta el egyszerűen az oldaluk ugye az odaérkező látogatószámot, tehát ebben az esetben is azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy mindent megtegyünk annak érdekében, nem most kísérletezzünk nagyon speciális dolgokkal, nem most akarjunk szuper nagyméretű képeket feltölteni a termékeinkhez, mert azon majd jobban eligazodik a látogató, hanem törekedjünk a hatékonyságra és arra, hogy tényleg minél gyorsabban, minél hatékonyabban a kosárhoz meg a pénztár folyamat végére tudjon jutni a vevünk. Ebben én is tökéletesen egyetértek. Ami még kérdésként felvetődött bennem, és akkor ez most megint egy picit reklám helye, már itt a lezáráshoz közeledve, hogy miben tud adott esetben egy ilyen Black Friday kampány kapcsán, vagy akár attól függetlenül segíteni konkrétan mondjuk egy price kit? Tehát alapvetően abban, hogy az, hogy egy elkereskedőnél, hogy figyelje a versenytársait, a versenytársak nevű termékek árait, vagy készlet elérhetőségét, és napi szinten képben legyen ezzel, hogy mi hogy változik, ezt tömeges szinten manuálisan elvégezni elég
unalmas, és nagyon nem hatékony se költségben, se időben. Ezt tökéletesen lehet automatizálni, és ezt mi akár egy több százas, vagy akár egy 1000-es termékportfólió esetén villámgyorsan megcsináljuk, mind a piaci kitekintés, mind pedig a piacon lévő aktuális helyzet, árak, készlet, elérhetőség riportálását. És ami nagyon fontos, hogy ugye itt nem áll meg a tudomány, van, aki ezzel is tök boldog, hogy ezt az infót megkapja, és nem neki kell összeszedni a piacról, de ami még kiemeltebb lehet fontosságban, hogy ugye itt az ember egy bizonyos stratégia alapján, vagy üzleti döntés alapján eldönti, hogy egyébként szeretne reagálni, vagy nem szeretne reagálni a piac változására. Ha valaki be tudja lőni azt, hogy ő milyen árpozíciót szeretne a piacon fölvenni tartósan, akkor mi erre vonatkozóan tudunk kész árjavaslatot, konkrét árat javasolni, hogy mire érdemes változtatni az aktuális árát ahhoz, hogy a kívánt árpozíciót tartsa. Tehát, hogy alapvetően ezek olyan dolgok, amik akár egy Black Friday alatt is kulcsfontosságú mozzanat, hogy én időben tudomást szerezzek egy változásról, piaci változásról, vagy időben tudjak reagálni rá. Erre nincs mindig idő, mert nagy fejvesztett kapkodás van, főleg főidőszakban, és ez szuper jó, nagyon hasznos, hogyha ezt egy automatikus rendszer kb. Így készhez adva, elkészítve, oda küldi a kereskedők kezébe, és nekik csak azt kell dönteni, hogy alkalmazzák-e vagy nem, azt az árjavaslatot, amit küldtünk. Úgyhogy alapvetően egy csomó manuális munkát tudunk ezzel megspórolni, és ezt az időt, amit mi megspórolunk, ezt ugye más dolgokra tudják fordítani a kereskedőket. Igen, ezt nem tudom eléggé hangsúlyozni, hogy szerintem kereskedőként, cégvezetőként az egyik legnagyobb érték az az idő, és innentől kezdve, hogyha van egy alkalmazás, ami nekem időt takarít meg, akkor nem sürgős, de fontos dolgokra marad, például arra, hogy nyáron megcsináljuk egy Black Friday kampányt, amire egy csomó embert, akivel beszéltem, bármint, hogy megtervezzem a Black Friday kampányomat, amivel most egy csomó kereskedő, akivel beszéltem, azt mondta, hogy aj, semmi ideje nem volt most, mert itt a válság, meg a tűzoltás, meg rengeteg ilyen dolog. Hát, és ugye van ez az unalomig rágott is ismételt mondás, hogy arra van időnk, amire szeretnénk. Ez persze nem mindig igaz, főleg a KKV-szektorban azért látjuk azt, hogy ez persze nem mindig igaz, de innentől kezdve kezdenek az ilyen és ehhez hasonló automatizmust elősegítő alkalmazások, megoldások úgy előtérbe kerülni, és tudjuk azt mondani őszintén, hogy használjátok és próbáljátok ki. És akkor egy utolsó kérdés, nektek lesz esetleg Black Friday kampányatok, ha már így a Black Friday-ról beszélgettünk, és ha már ugye a Black Friday és Shoprenteres Black Friday kampány kapcsán tartjuk ezt a beszélgetést, akkor nektek esetleg lesz, nem kell, hogy konkrétan elmondd, csak azt így pajkosan összekacsintva, hogy nagyon jó lesz, és mindenki jöjjön fel az oldalunkra, mert mindenképpen érdemes lesz kipróbálni. Igen, mi is készültünk a kedves Shoprenteres kereskedőknek, kettő típusú Black Friday, csak nektek, csak most kizárólag elérhető Black Friday ajánlat. Frej Tamás sem mutatta volna szedben. Kifejtve a kacsintást, ez az Echo és az úgynevezett Basic előfizetői csomagokkal kapcsolatos, és kérlek érdeklődjetek nálunk, staffkukac.pricekit.hu elérhetőségen, vagy akár, hogyha ezt elfelejtettétek, akkor a LinkedIn-en nyugodtan írjatok rám, ahol szimpatikus, és akkor elmondjuk, hogy miben is rejlik az ajánlat. Ez volt a spoiler. De abban maradhatunk, hogy nagyon-nagyon jó lesz. Természetesen, abszolút elsősorban igazából egy olyan konstrukció van emögött, ami akár azonnal indítható, hiszen az integráció már él közöttünk, szerencsére a Shoprenter és a Pricekit között, tehát gyakorlatilag fél nap alatt indítható az egész móka, tehát akár már Black Friday-kor is ki tudjátok piciben próbálni, ha szeretnétek, hogy mennyire vagyunk jók, vagy kevésbé. De a karácsonyi szezonban pedig mindenképpen. Ott meg mindenképpen. Úgyhogy rendben. Köszönöm szépen a lehetőséget, illetve bízom benne, hogy azért tudtam újat mondani, majd legalábbis az is fontos, ha már összeszedjük a legfontosabb dolgokat, hogy mire érdemes figyelni. Abszolút így gondolom én is. Köszönöm.
Köszönöm az idődet, nagyon-nagyon hasznos volt szerintem mindenkinek, aki karácsonyi szezonra és Black Friday-re készülődik. Nektek pedig azt mondom, hogy ha eddig nem tettétek, akkor mindenképpen nézzétek meg a Black Friday ajánlatainkat, mert nagyon-nagyon jók lesznek. Például ugye partnerek között is lesz több olyan, aki erre az időszakra időzít nagyon-nagyon jó shoprendeles ajánlatokat, úgyhogy mindenképpen érdemes lesz minket követni és megnézni ezeket, illetve igénybe venni azokat, de csak azokat, és ez nagyon fontos, tehát hogy legyetek tudatosak, ne azokat az alkalmazásokat, vagy szolgáltatásokat, vagy dizájnt, vagy bármi ilyesmit vegyétek igénybe, ami nagyon-nagyon le van árazva, vagy nagyon-nagyon le van nyomva, hanem azt, amire a cégeteknek szüksége van. Egy ilyen rendszer, mint mondjuk akár a PriceKit, hogyha sok a versenytársatok a piacon, és kell hozzájuk alkalmazkodnotok, már pedig a legtöbb piac ilyen, akkor nagyon sok időt, erőforrást és pénzt tud nektek termelni, többet, mint amennyiben az előfizetési díja kerül. Ha viszont olyan piacon vagytok, ahol ez nem érvényes, akkor nem lesz szükségetek ilyenre, viszont lehet, hogy simán lesz 3-4 olyan másik alkalmazás, vagy olyan szolgáltatás a kínálatból, amire viszont amúgy szükségetek lenne. Tehát legyetek tudatosak, azokat használjátok, amire szükségetek van, mert ez segít nektek is előre jutni, és hát a végső cél végső soron mégiscsak az, hogy ti minél sikeresebbek legyetek. Ehhez szerettünk volna mai napon egy kicsit hozzátenni Fruzsival, úgyhogy ha ez sikerült, akkor nekünk már megérte. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy végighallgattatok minket. Találkozunk legközelebb, és sziasztok! Sziasztok! Jó főszezon mindenkinek!